Sziasztok! Itt nagyon különleges helyzetben vagy különleges helyről fogok most bejelentkezni egyébként. Nagyon rég csináltam már ilyet, egy nagyon kedves barátom elhívott magához főzni, most Szatymazon vagyok, és készítek el, hogy ez nem a reklám helye, vagy lehet, hogy mégis, és most így együtt fogunk főzni, és szenzációsan jó edényei vannak, úgyhogy majdnem rá is beszélt, hogy én is szeretnék ilyet vásárolni. Egyébként az MV-nek vannak edényei, és ezzel fogjuk elkészíteni magát az ételt, úgyhogy meg is fogom nektek most mutatni. Párolni fogunk egyébként zöldségeket, meg maga az étel, amit elkészítünk, mézes mustáros csirkecomfilé lesz, már bepácoltuk, vagyis ő bepácolta, én igazából csak így átadtam a számot feleslegesen, meg viszont együtt fogjuk megpárolni a zöldségeket, maga az edénnyel, meg készítünk egyébként tejszínes brokkolis tésztát. Szerintem szenzációs amúgy. Azt kell tudni magára az edényekről, hogy három rétegű ilyen három rétegű inox, igen ez az, ezt akartam mondani, három rétegű egyébként inox, tehát igazából alig kell hozzá zsiradék, úgyhogy tökre el tudjuk magát az ételt készíteni, meg amit nagyon fontos, amit tudni kell, hogy három összetevőt nem tartalmaz, puskázni fogok, mert alig tudtam megjegyezni a szót, tehát kadmiumot nem tartalmaz, olmot és nikkelt. Tehát igazából olyan alapanyagot nem fog tartalmazni, ami a szervezetünk számára egyébként egészségtelen lenne. Jó, és mutatom is, ilyen tapadásmentes, ilyen tapadásgátlós, vagy mentes, vagy nem is tudom, hogy mondjam. Nézzétek! Tehát ilyen három rétegű, tök jól néz ki, és ki milyen zseniális, mondja, amúgy edénykel vegyek majd. Úgyhogy szerintem én is be fogok egy ilyenre ruházni, látjátok, tök jó. Van egy ilyen kisebb serpenyő, meg van egy ilyen nagyobb, meg van egy ilyen nagyobb serpenyő, és ami szerintem tök jó, hogy van hozzá fedő. Nekem ez fontos, nekem nagyon-nagyon fontos. A másik, hogy van egy ilyen párologtató edény, azt mutatom, már föltettük a vizet, így néz ki. És tök jó. Egyébként ebben levest is lehet készíteni, meg mindent is, hál' Istennek. Amúgy tök jó, már így egy-kettőben, vagy kettő az egyben, nem is tudom, hogy szokták mondani. És ebbe fogjuk így, ezt így rátesszük a tetejére, és ebbe fogjuk megpárolni egyébként a zöldségeket. Na, úgyhogy ez így röviden, tömören így ennyi, úgyhogy szerintem próbáljuk ki az edényeket, hogy milyen lehet. Na, mit szóltok hozzá? Hát akkor tettünk az edénybe vizet, föltesszük a kis edénykét, és belehelyezzük a zöldségeket. Ja, ami nagyon fontos, készítek el, hogy tehetünk bele mindent egyszerre, mert nem fogják átvenni egymás ízét. Hanem mindegyik így külön lehet érezni magát a zöldségnek, meg a gyümölcsnek az ízét. Így, ha így jól mondtam, de nem biztos. Igen. Teszünk répát, vörös hagymát, fokhagymát, és almát, és brokkolit. Úgy. Én azt ide mellé. Bele fog szerinted férni? De azt nem a tésztához akartad? Először pároljuk meg. Jó. Először pároljuk meg, és úgy. Igen. De szerintem bele fog férni. Ha nem, belefér. Szerintem belefér. És akkor hozom a tetejét. Jó. Így. Így néz. Zseniális lesz szerintem. Így. Szerintem pont belefér. Kicsit megnyomkodjuk. Zseniális, pont belefért. Na, úgyhogy így fogjuk megpárolni a zöldségeket, meg az almát. Nyugodtan. Oké. Na, akkor süssük meg a húsit az isteni serpenyőbe. Kaptam olívaolajat, ami Szardinián lett. Szardiniáról lett hozva. Ott sajtolták ezt az olívaolajat, zseniális. Megköszagoljam. De teljesen más illata van amúgy, de durva. És nem kell hozzá sok zsiradék, azt beszéltük, mert hogy inox. És a sacikám már nekem bepácolta a csirke mellett. Bele is öntjük, szerintem egy napot át a pálcban, és akkor most szépen így megsütjük, mit szóltok hozzá, jó? Zseniális. Oké, és picit lehet emelni az erősségém. Jól van. Most megsütjük a csirkecombokat is. Hogy állnak a zöldségek, meg hogy áll az alma. Körülbelül 10 percnél tartunk egyébként. Nézzétek, szerintem szenzációs lett. Ezt ide leteszem. És akkor nézzük, hogy szerintem az alma az már készen is van, úgyhogy ezt gyors készszedem. Jó, ért fel a brokkoli is.
biztos, hogy készen van. Zseniális. De jó illata van. És nem tettünk rá semmi fűszert, semmit, tehát hogy ez így sima natúr. Ugye bedobáltuk a zöldségeket, meg beraktuk az almát. Nagyon jó illata van. Jó, hogy mikor ilyen szemüvegesünk, akkor nem látok benne semmit sem. Azért nem szoktam izét fölvenni. Jó. Jó, akkor az almát meg is pároltuk. Nézzük, hogy a többi, a répának még kell, hagymának is kell, még a fokhagyma, oké, brokkolinak is kell még. Jó, akkor vissza az edény, és akkor még egy picit hagyjuk, hogy párolodjon. Nézzétek el, már beszél az edény. Hihetetlen, nagyon kemény. A beszél. Úgyni. És akkor megnézzük, hogy milyenek lettek még a zöldségek. A brokkoli az már készen van, ez zseniális. Lehet, hogy ilyen kis izével fogom kivenni. Mert már szétesik, képzeljétek el. Zseniális. Nagyon jó illata van. Pont jó, hogy feltem a szemegen, semmit nem látok. Nagyon jó. De tényleg. Nagyon jó. De jól megfogott, és nagyon jó illata van egyébként. Jó. Megnézzük, hogy milyen a répa, meg a hagyma, meg a fokhagyma. Ezt egy picit nézzük. Aha, a fokhagyma már készen van, úgyhogy azt egy másik edénybe fogom tenni. Jó. Nagyon jó illetve a fokhagymának is. A hagyma is készen van, akkor azt is kivesszük. Egyedül még a répának kell egy kis idő. De nézzétek, milyen zseniális, nagyon jó. Milyen meg fogom mutatni nektek. Gyors kihorgászom már ezeket a dolgokat. Az edényből. Na, nézzük. Tehát nézzétek, ugye a brokkoli milyen finom puha lett. Tök jó. Zseniális. Akkor nézzétek a fokhagyma milyen finom puha lett, ez is így, és a hagyma is nagyon jó. Nagyon jó, na nézzük a répa, annak még kell egy kis idő. Meg is forgatjuk, meg is be is forgatjuk, ezt még egy picit vissza. Körülbelül akkor most eltelt egy 20 perc, és 20 perc alatt készen lett a brokkoli is, a fokhagyma is, meg a vöröshagyma is, és még egy picit kell a répának. Vissza is fedem. Így. Arra gondoltunk, hogy most ilyen éhenkórászok vagyunk, úgyhogy a répákat meg fogjuk trimbolni, mert egészben hagytuk, és rájöttünk, hogy egészben nem annyira jó, mert nehezebben párolódik. Na, kezdjük, csókolom, levesszük az edénynek a tetejét. Úgy, és most én kiveszem, és ketté fogom őket vágni, vagy 3-ba fogom őket vágni, majd mindjárt kiderül, hogy jó, oké, és akkor így. Ja, már olyan éhesek vagyunk, hogy muszáj, mert mondtuk, hogy most már nem bírjuk tovább készíteni most. Éhenkórászok vagyunk, ezért csókolom. Jó. És akkor szépen visszatesszük. És akkor így nézzétek. Mert szerintünk így gyorsabban át fog párolódni. Hamarabb meg tudjuk majd enni, mert mondom, éhenkórászok vagyunk. Tehát, hogy így ennyi.
Zseniális. Így mi? Nem? Így. Elsőzavarodok, most már zavarban is vagyok. Kész. Jó, és akkor vissza is teszek egy picit a fedőt. De most már beszélgessünk a csirkecomfiléről is. Nézzétek, milyen szépen elfőttek ki a kis levet. Látjátok? Hú, nagyon jó illata van. Egy nagyon-nagyon-nagyon picit kell még csak pirítsunk rajta. Én úgy szeretem egyébként, hogy a mézet egy nagyon-nagyon-nagyon picit megkaramellizálom a husin, és ilyen különleges íze lesz neki amúgy. Le is vettem a gáznak az erősségét. Zseniális. Így, szerintem készen is van. El is zárom most már a gázszűzhelyet, sikerült elzárni, oké? Nézzük a répucikat, hogy azok milyenek is lettek, és szerintem így most már készen vannak. Amúgy. Ó, igen. Ugye meg is nézzük, jó? Ki is veszem őket, oké? Jó. Okés. És akkor nézzétek. Milyen puha lett, igaz? Az előbb még milyen kemény volt. Nagyon jó, meg fogom kóstolni. Nagyon jó forró. Nagyon jó lett. Készítsük el a tésztát. Tehát bekapcsoljuk a gázacskát. Úgy. Nagyon jó. Szintén a serpenyőbe egy nagyon pici olívaolajat teszünk, így. Beleteszem a megfőtt brokkolit. Így. Zseniális. Jó, és egy picit fogom fűszerezni ételízesítővel. Legyen neki egy kis íze. Úgy, nagyon jó. Úgy. Picit így összeforgatom az olajjal. Hogy a brokkoli egy picikét úgy átvegye a fűszernek az ízét, meg az amatát. Jó, picit átforgatjuk benne. Így. Nagyon jó. Zseniális. Szuper. Nagyon-nagyon jó. Oké, és ezt hozzátesszük a főző tejszíneket. Azaz. Úgy, nagyon jó. Nagyon szuper. Jó. Jöhet a következő. Jó. Nagyon jó. Zseniális. Nagyon jó. És én teszek hozzá 2 fokhagymát. Nagyon jó. És most összefőzzük egy picit, összerottyantjuk, jó? A brokkolit, maga tejszínt. Fokhagymát beletettem, az is kell hozzá szerintem. Zseniálisak az edények, csak mondom. Így. Na nézzétek, milyen jól össze... zseniális. Meg fogom kóstolni, hogy milyen. Nagyon pici fűszerezés kell hozzá. Így. Jó. Okés. Nagyon jó. És most figyeljetek, már ügyesek voltunk, a tésztát megfőztük. Hoppá. Igen. Picit összeragadt. Jó. Még teszek bele egy kis tésztát, mindjárt megnézzük.
és készen is van. El is zárom a gáztűz helyett. Ózni. Zseniális. Készen is van a brokkolis tejszínes tésztánk. De jól néz ki. Ez nagyon jó lett. Így. Zseniális. Komolyan. Szuper. Az edények szuperek, meg a párolók. Tehát az szuperek az edények egyébként tényleg. Jó, és készen is vagyunk. Utolsó info egyébként, na készen vagyunk magával az étellel, hogyha bárkinek felkeltettük az érdeklődését, hogy tényleg szeretné megvásárolni ezeket az edényeket, akkor meg fogom jelölni a Sacit egyébként a szövegben, nyugodtan lehet egyébként őt bátran keresni. Egyébként ezek MVS edények voltak, mondom 3 rétegű, alumínium, tapadás, alumíniummentes, igen, és minden is, tehát most el is felejtettem, most puskáznom kell. Segítsél, 3 rétegű, tapadásmentes, igen, edények voltak egyébként, és mondom MVS, úgyhogy nyugodt, hogyha bárkinek tényleg nagyon megtetszett, én zseniálisnak tartom, ugye engem valaki megkérdez, akkor én nagyon szívesen vennék, és fogok is venni, de szerintem nagyon-nagyon jók voltak az edények, de tényleg. Én ami nagyon meglepődtem, hogy a párologtató edény az ennyire jó, és ami nagyon fontos, hogy nagyon sok mindent megpároltunk benne, és az ízek nem keveredtek. Tehát nem volt olyan, hogy az almának mondjuk hagyma vagy fokhagyma íze volt, vagy a répának hagyma íze lett volna, vagy fokhagyma íze lett volna, vagy a brokkolinak akármi bármi, hanem tényleg így nem keveredtek össze az ízek, illatok, semmik sem. Szerintem zseniális volt. Nekem a párologtató edény különösen nagyon tetszett, pedig én egyébként nem szeretem, de ezt azt mondom, hogy tényleg nagyon jó volt. Na, úgyhogy ennyit erről. Be is fejeztük a főzést, nagyon szépen köszönöm, aki végignézte ezt a videót, és mondom, hogy ha valakinek tetszik az edény, és meg szeretné vásárolni, akkor meg fogom jelölni a hölgyet, hogy kinél lehet majd érdeklődni. Na, mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, és köszönöm szépen, hogy ma is velem voltok. Sziasztok!